Okay, so warm welcome from my side to Akrapovic presentation. My name is Langus and I am Area Sales Manager in Akrapovic. Üdvözlök mindenkit, az Akrapovic részéről Langus vagyok, én vagyok a területi értékesítési vezető, és üdvözlök mindenkit az Akrapovic prezentációján. Today I will try to present you our work and things which are happening behind the doors of Akrapovic, and let's start with the origins of the company. Arról fogok ma beszélni, hogy mivel foglalkozunk, kicsit arról, hogy mi történik az ajtaink mögött, a vállalaton belül, és hogy honnan indult ez a vállalat. So, Akrapovic company was established in 1991 when Mr. Igor Akrapovic, in his younger age, was racing with a motorcycle. This is a picture from race to Ljubljana Castle. As you can see, the safety equipment at that time was not so important as it is today, and this was basically the start of the company. 1991-ben alapította a céget Igor Akrapovic úr. Itt láthatjuk őt egy ljubljanai pályán, éppen versenyzik, kicsit fiatalabb korában, és látható az, hogy akkoriban annyira nem volt fontos a biztonsági felszerelés, mint ma. Nos, ő az, aki megalapította néhány ismerősével a céget. And our heritage is in racing. As Mr. Akrapovic said, without racing, Akrapovic would certainly not be where it is today. And till now, we have won, together with the teams, 190 World Championship titles. És ahogy Akrapovic úr szokta mondani, a versenyzés nélkül nem tartanánk ma ott, ahol tartunk, és büszkén mondhatjuk azt, hogy összesen 100, a mai napig összesen 100 világbajnoki címet szereztünk így, ilyen módon a csapatokkal együtt. Few words about the company. We are located in Slovenia. Here you can see Croatian border. Here is Hungary, Austria, and also Italy. And our location headquarters is in Ivančna Gorica, production in Chernobyl, and logistics center behind the headquarters and the production location. Szlovén cég vagyunk, itt a jobb oldalt a magyar határ, Horvátország, Olaszország és Ausztria. Itt láthatóak a helyszíneink, Szlovénián belül a központunk Ivančna Gorica és Csernomik a termelés, és ezen kívül még vannak irodáink, illetve van egy logisztikai központunk is. This is picture from our main company from the headquarters in Ivančna Gorica, and here you can see also our production square meters, headquarters, logistic and offices. Itt egy kép látható a termelésről, Ivančna Goricából, és itt néhány szám, hogy mekkora területen termelünk, illetve hogy mekkora központunk, a logisztikai központ, illetve az irodáink területe négyzetméterben. First starts was the company with a few people. You can see this was really a long time ago. Today we are 1,600 employees all together, and I think this is quite a big achievement after all these years, since 91 till today. 1991 óta idáig fejlődtünk, akkoriban, amikor kezdték, akkor csak páran dolgoztak a vállalatnál, ma pedig már több mint 1600-an vagyunk. We are distributing in over 80 countries all over the world, and our distribution has 3 different sales channels. One are aftermarket sale. Here we have 2,500 partners. Second one is OEM sale. Here we have more than 35 partners, and also racing partners. They are currently at 140.
És akkor itt látható, hogy hol tevékenykedünk, világszerte több mint 80 országban forgalmazunk, 3 értékesítési csatornán keresztül. Több mint 2500 aftermarket partnerünk van, több mint 35 OEM partnerünk, és több mint 140 versenyző partnerünk. I will explain you our 7 core competences. Most pedig pár szót a 7 legfőbb kompetenciánkról. We have design, performance, compliance, use of high-end materials, 100% in-house manufacturing, durability, and also sound. Design, tervezés, teljesítmény, megfelelőség, magas teljesítményű anyagok, in-house gyártás 100%-ban, tartóság, illetve zaj szint csökkentés. Let's start with the performance. In-house, we have 3 dynos where we can measure the results and also other parameters. Supporting this are also other analyses which helps our R&D to get the best possible from the motorcycle and from the exhaust. És akkor itt látható, hogy hogyan történik a teljesítmény, illetve a nyomatékmérés. Házon belül 3 ilyen szerkezetünk van, ahol ezeket a teszteket tudjuk végezni, illetve egyéb elemzéseket is végzünk annak érdekében, hogy a lehető legjobbat hozzuk ki a kipufogóból, illetve a szerkezetből. Use of high-end materials. Akrapovic is all about titanium. We have 8 different alloys of titanium. 2 alloys are commercial, which can withstand the temperatures up to 450 degrees, and 6 of them are developed especially for us. These materials, or titaniums, can withstand temperatures up to 850 degrees, and currently we are using the 3rd generation of this material. So to make this short, these materials are made only for us, and they are delivered from the United States and also from the Japan. És akkor pár szót a magas teljesítményű anyagokról. Nagyon sok titán ötvözetet alkalmazunk, összesen 8 féle titán ötvözetünk van. Ezek közül 2 kereskedelmi forgalomban is elérhető, ezek akár 450 Celsius fokot is kibírnak. Aztán van még 6 titán ötvözet, amelyeket kifejezetten nekünk terveztek, nekünk alakítottak ki. Ezek kereskedelmi forgalomban nem elérhetőek, akár 850 Celsius fokot is kibírnak. Jelenleg ezeknek az anyagoknak a 3. generációjánál tartunk, kifejezetten nekünk fejlesztik őket, Amerikából és Japánból kapjuk ezeket az anyagokat. We have different materials options. Titanium, as I explained. We also have composites, usually from carbon fiber. Inconel, which is used mostly for cars where our temperatures are about 1200 degrees. And also CMC. This is carbon matrix composite, mostly used for the car tailpipes, and this material can also withstand temperature up to 1100 degrees. És akkor pár szót így összefoglalóan az anyagainkról, a titánról már ejtettem pár szót, aztán van a kompozit anyagaink, ezek általában ilyen karbonrostos, karbonszálas anyagok. Az Inconel, amely akár 1200 Celsius fokot is kibír, ezt főleg autóknál használják. Aztán a CMC, ez egyfajta carbon matrix kompozit, amelyet autókban használnak a motorba vezető, a motorba csatlakozó cső esetében, akár 1100 Celsius fokot is kibír. Everything is supported by our material laboratory, where we can analyze all our processes, all the welds, all the dimensions, all the materials. And what is here important is that 100% of incoming material
is also checked by us. So everything what is coming in is 100% checked to ensure the best quality. A legjobb minőség biztosítása érdekében bármilyen anyag, bármi, ami beérkezik hozzánk, ezeket 100%-ban ellenőrizzük az anyag laboratóriumunkban. Itt különféle elemzéseket végzünk, megnézzük a folyamatokat, a méreteket, a hegesztéseket, illetve az anyag összetételeket, tehát gyakorlatilag minden, ami bekerül hozzánk, az 100%-ig ellenőrizve van. There is also in-house R&D department, which employs more than 150 people, which is in the end more than some of our competitions in total. És nagyon fontos említést tenni a kutatófejlesztő csapatunkról, több mint 150-en vannak, ez gyakorlatilag több, mint az összes versenytársunknak együttvéve. We have two dedicated designers who are supporting us with latest and best designs possible. On one side, we are listening to the market, what you want, and on the other side, we are balancing the, let's say, way of which design will fit to which motorcycle. És van kettő nagyon elkötelezett tervezőnk, akik 100%-ban támogatják a mi munkánkat. Nagyon fontos az, hogy folyamatosan igyekeznek visszajelzéseket gyűjteni a piacról, hogy mik az ügyfelek igényei, illetve azt is igyekeznek figyelembe venni, hogy melyik dizájn illik legjobban melyik típusú motorhoz. We also have engineers who are specialized only for sound. What we would like to achieve is then when two bikes passes you, one with a stock exhaust and another one with a Akrapovic, that you instantly hear the difference. Kettő illetve nagyon sok mérnökünk van, akik kifejezetten a zajméréssel, illetve a hangterülettel foglalkoznak. Az a célunk, hogyha mondjuk kettő motor egymás után elsövít mellettünk, és az egyikben gyári kipufogó van, a másikban pedig Akrapovic kipufogó van, akkor bizony vegyük észre a különbséget, mert az Akrapovicnak jobb hangja van. We also have here our own development. This is a robot called Sabrina, it is she, and this is a durability dyno where we can simulate road conditions and also all the racetracks. Ez pedig a saját fejlesztésünk, ő Sabrina, egy robot, akit mi fejlesztettünk ki, és ezen a tartóságteszten a különféle útviszonyokat lehet szimulálni, illetve mindenfajta versenypályát is tudunk szimulálni rajta. And here I will show you a short movie how Sabrina is working. Itt pedig bemutatom, hogy hogyan működik Sabrina. I think we don't have sound. Ezt kell feltekelni. Maybe? Okay. And maybe once more? Yeah, it's okay. It's okay. It's okay. You can leave it. No, you can leave it. Here is one picture of our production. Ez egy kép a gyártásunkról. And also, very important, we have in-house titanium foundry where we can produce some shapes which are not able to do with conventional methods. És nagyon fontos itt a saját titán öntödénk, ahol tudunk kifejezetten olyan alakzatokat önteni, amelyeket mondjuk hagyományos módszerekkel nem lenne lehetséges. Compliance. This is also one of very important segments. A megfelelőség is nagyon fontos részét képezi a cégünknek. We have in-house certified laboratory where we can test all the emissions
and also all the levels. And on the other side, there is also our own track where we can simulate everything in real environment. Van egy saját tanúsítvánnyal rendelkező laboratóriumunk, ahol az összes kibocsátást, mindenféle szintet lehet mérni, és rendelkezünk egy saját pályával is, ahol lehet szimulálni a valós útviszonyokat. Our product portfolio is our motorcycles on one side and also cars on the other side from the exhaust point of view. Itt látható a termékportfóliónk, kipufogókat motorbiciklikbe, illetve autókba gyártunk. And we have also other non-exhaust projects, for example, some crash bars for motorcycles from titanium. We have carbon fiber spoilers, casted foot packs, and also some other products. És akkor néhány egyéb termék, amelyek nem kipufogó vonalon vannak, például bukócsövek, karbonszálas spoilerek és lábtartók. There are also some cast products which are made in our foundry. And here, for example, you can see valve which is used from MotoGP teams to get the best performance for their motorbikes. És akkor itt látható néhány öntött termékünk az öntödénkből. Például itt látható egy szelep, amelyet MotoGP csapatok használnak azért, hogy a lehető legjobb teljesítményt tudják kihozni a gépjárműből. Few words about our sales channel. We have 3: OEM, aftermarket, and also racing. 3 értékesítési csatornánk van, az OEM, az aftermarket, illetve a versenyzés. For the motorcycle products, we have 3 lines. One is road, second one is off-road, and also scooter line. És ami a motorkerékpárvonalat illeti, a közút, az off-road, illetve a robogó a 3 vonal. Few words about product line. We have slip-ons, which can be homologated or non-homologated. És akkor itt nézzük meg részletesen a termékeket. Itt vannak a slip-onok, amelyek lehetnek homologizálva vagy nem homologizálva. Next level is racing line, which is, let's say, complete exhaust. Headers, this area, are made from stainless steel. És akkor itt látható a versenyzés vonal, ugye itt egy egész kipufogó rendszert látunk, és hogyha megnézzük, akkor a leömlő az teljes mértékben rozsdamentes acélból készül. And we have evolution line, 100% made of titanium. Az Evolution Line-nál pedig 100%-ig titánból készül a szerelvény. So racing line and slip-on line and racing line can be homologated or non-homologated on one side. On another side, Evolution line is for racing only. És akkor itt van a slip-on, illetve a versenyzés, ezek lehetnek homologizálva, vagy pedig nem. Az Evolution kategória az pedig kizárólag versenyzéshez. Simple question. Can you tell the difference? Kérdésem, hogy meg lehet állapítani a különbséget. Sorry. Yeah, no problem. To help you. Here we have stock R1 which you can buy in shop, and here we have R1 dedicated for superbike races. Between these two exhausts, from material point of view, from R&D point of view, and also from the production steps, there are no differences. Only differences are in configuration, because racing bike has a different specification compared to the stock one. Itt egy gyári útra tervezett
motorkerékpár látható, itt pedig egy verseny motorkerékpár, ami az anyagot, a fejlesztést, illetve a gyártás lépéseit illeti. Nincsen különbség a kettő kipufogó rendszer között. Egyedül a konfigurációban van különbség, ugyanis más a specifikációja a versenyre tervezett kipufogónak. Homologation, which is getting more and more important nowadays, especially when all regulations are getting more strict. A homologizációnak egyre fontosabb szerepe van napjainkban, főleg úgy, hogy manapság egyre szigorúbbak a szabályozások. On our homologated exhaust, you can find our part number, you can find country of homologation, and also EC or ECE approval code. És akkor a mi kipufogóinkon a következő adatokat lehet látni, az alkatrész számot, a homologizációnak az országát, tehát hogy ez hol történt, illetve a jóváhagyó típuskódot. All our aftermarket exhaust since 2012 have unique serial number and OEM exhaust since 2016. This helps us to track all the production parameters back in case if something goes wrong, we can immediately react and solve the issue. Hogyha megnézzük széria számmal, az aftermarket termékek 2012 óta rendelkeznek, az OEM termékek esetében ez 2016. Ez nagyon fontos, mert így nyomon tudjuk követni a terméket a gyártást követően, tehát hogyha bármi probléma, kárigény felmerül, akkor tudunk reagálni. And also with all these approaches, we are able to reach the claim level below 0.5%. És egyébként ezekkel a lépésekkel, ezekkel a dolgokkal, amikről itt beszéltem, el tudtuk érni azt, hogy a kárigények aránya 0,5% alatt van. About sales tools, here you can see our website akrapovic.com, and with this you have basically available all informations which your dealers or distributors can see. Itt látható a honlapunk, innen gyakorlatilag minden információ és tudnivaló elérhető, ami a kereskedőinknek, illetve a forgalmazóinknak rendelkezésére áll. So, if we take one example, here you can see what are the specification or with our exhaust. You can hear the sound, you can view the graphs, and you can download also the documents you will see in next pages. Itt látható minden, tehát itt van a specifikáció, meg lehet hallgatni a kipufogónak a hangját, különféle adatok, görbék letölthetők, illetve a következő oldalon a dokumentumokat is le lehet tölteni. So for example, here you can see the schematics, and all the parts which are here, you can also order from your dealer. There is number 14, which you cannot find here. This is double killer. Why is this here? In general, DB killers are non-removable, but if you buy a used exhaust, you are still able to buy a double killer if owner before you already remove it and you would like to be compliant. Itt láthatók a részei a kipufogó rendszernek, minden egyes alkatrész külön rendelhető, kivéve a 14-es, ugye az micsoda, az a hangtompító, az nem rendelhető külön, mert elvileg ugye az már nem leszedhető, nem eltávolítható a kipufogó rendszerről. Arra az esetre áruljuk mégiscsak külön, hogyha mondjuk valaki egy használt kipufogó rendszert vásárol, és annak a tulajdonosa eltávolította a hangtompítót róla, akkor ezt lehet hozzá rendelni, hogyha meg akarunk felelni a szabályozásnak. Part of every exhaust are also very detailed instruction for installation. If you are a little bit more technical type of person, you can do assembly according with help of these instructions by your own.
Minden szerelvényhez adunk egy külön részletes beszerelési leírást, tehát hogyha valaki ért hozzá, akkor ez alapján egyszerűen be tudja szerelni a kipufogó rendszer. Maintenance. What is important to mention here is that we recommend damping wool replacement every 15,000 kilometers on the road use, and for the off-road use every 30 hours for hobby riding. És ami a karbantartást illeti, az üveggyapott betéteket, azt ajánljuk, hogy közúti használat esetén 15 000 kilométerenként cseréljük le, hogyha pedig off-road használatban van a gépjármű, akkor pedig 30 óránként. To support you with this, you can also buy a repack kit which has damping material and also rivets. Lehet külön is ezeket megvásárolni. Itt ebben a kitben van üveggyapot és a hozzátartozó kis csapok. In case if you have an accident with your motorcycle, you don't need to buy a complete exhaust new, but you can just buy a repair kit which includes outer shell, titanium band and the rivets, and you just remove the old one and replace it with new. Hogyha valamilyen baleset éri a motort, akkor nem kell egy teljesen új kipufogó rendszert vásárolni, hanem ezzel a kis kittel is meg lehet adott esetben javítani. Itt van a külső réteg, illetve a hozzátartozó rögzítő elemek. Part of this is also end cap, so you also get rivets, titanium band and end cap in case of crash or if it needs to be replaced. És akkor itt lehet vásárolni végsapkát is külön, illetve az azt rögzítő titánszalagot, illetve a hozzátartozó kis csapokat. Okay, this was short presentation of Akrapovic from my side. Now it's time for questions and answers. Ennyi lett volna az Akrapovicról, és hogyha bárkinek kérdése van, akkor nyugodtan lehet kérdezni, magyarul is. Any question? Yeah? Nekem olyan kérdésem lenne, hogy a jövőben van tervben, hogy esetleg egy másik országba, vagy esetleg egy másik kontinensre visszük a gyártást. My question is, do you have any plans to, in the future, take your manufacturing abroad, like to another country or even another continent? No, not in the moment. We are, let's say, still remaining 100% in Slovenia. Jelenleg ilyen terveink nincsenek, 100%-ig szeretnénk Szlovéniában maradni. Yeah. A videóban látható sokféle autó és motor volt, azt a Akrapovicsnak azt meg kell venni, és esetleg a gyártók azt így biztosítják nekik, hogy teszteljék. In the video we could see a lot of cars and a lot of different motorcycles. Do you need to purchase them, or are they provided to you by the manufacturers so that you can test them? Usually we get these, let's say, vehicles from the manufacturers directly.
and you don't need to buy it. No. Általában közvetlenül megkapjuk őket a gyártóktól, és hát nem kell őket megvásárolnunk ilyen formában. Yeah. Sorry? Well, basically we have factory tours mostly for our partners or distributors, but in the moment not for public. But this might change in next years. There are some plans, but in the moment unfortunately not. Az volt a kérdés, hogy rendeznek egy gyárlátogatásokat, jelen pillanatban csak a partnereknek, illetve a forgalmazóknak, másoknak nem, de már vannak erre vonatkozóan tervek, és elképzelhető, hogy a következő években majd lesznek gyárlátogatások a nagy közönség számára is. Nekem is van egy kérdésem, hogy mondtad, hogy az üveglapot cserélni kell benne 15-30 ezer kilométerenként. Miért van? Mert még életemben nem hallottam erről. So I have been riding a motorbike quite for a while, and you have been talking about this wool, and you mentioned that it has to be exchanged after 15 kilometers per 30 hours. And why is that? Because before I've never ever heard about it. Yeah, this is probably because no one explained to you during the use of the motorcycle. Damping material goes to the outer shell. When it gets hot, there is also pressure of the exhaust gases, and when this is going to the outer shell, the exhaust is getting louder, and also performance is a little bit decreased. And because of this, we recommend to replace it. This is, let's say, an average recommendation. And this depends a little bit of use, similar as with the chain. Igen, ugye ahogy használjuk a motort, úgy a kipufogó gáz miatt, ugye az elég forró, illetve annak a nyomása miatt ez az anyag, ez az üveggyapot elkezd kifelé türemkedni a borítás, vagy a ház, vagy a dob külseje felé, és ennek köszönhetően ugye hangosabb lesz egyrészt, a teljesítmény pedig valamennyivel csökken, úgyhogy ajánlott rendszeres időközönként cserélni az üveggyapotot. Ez egy ilyen átlagos ajánlás a részünkről, de nyilván attól is függ, hogy hogyan használják azt az adott motort, ugyanúgy, mint ahogy a láncok esetében ez is változhat. Yeah. Identitásával vált nagyon, hogy titániummal dolgoznak csak, és már említette is, hogy ez a harmadik generáció, amit fejlesztettek. Csak ezt fogják tovább fejleszteni, vagy esetleg más anyagokkal is próbálkoznak? You have mentioned that titanium is kind of part of your identity already, and you are already working with the third generation of materials. Are you planning to develop this further, or are you thinking about trying out other materials or going to different directions, or only this one? We are going in all directions. We are developing titanium on one side, and we are also looking for other alternatives, because if you want to be the best, you need to have the best. So we are open and working in all directions. Hát annyit mondhatok erről, hogy végül is minden irányban úgymond próbálkozunk, tehát a titán vonalat azt mindenféleképpen továbbfejlesztjük, amennyire csak tudjuk, illetve mindig próbálkozunk alternatív irányokban, mert hogyha legjobbak szeretnénk lenni, akkor mindig a legjobbat kell megtalálni, és ez magában foglalja azt is, hogy folyamatosan mindig körülnézünk, hogy mi az, amit lehet fejleszteni. Yes. From which level of the development you are able to join to the development, because your exhaust influences the engine's the flow rate and the performance and everything. So what is the first step when you are able to join? Well, there are two approaches. One approach is to get a 3D model and start from the sketch. This is usually, let's say, this approach is used by OEMs when they exactly know how the, let's say, place
where you can put the exhaust will look like. This is approach number 1. And then we have the second approach, which you saw on the slide of R&D. It's one camera with which we can scan the surface to get 3D model and to enable us to make the exhaust. This is, let's say, variant number 2. And option number 3 is that we get a race bike and start from zero. These are 3 points. Tehát úgy hangzott a kérdés, ugye az OM, illetve a racing irányvonal vagy a területeknél, melyik az a pontja a fejlesztésnek, amikor be tud csatlakozni a cég, ugyanis fontos a kipufogó rendszer, hiszen befolyásolja például a teljesítményét a motornak, illetve egyéb paramétereket is. És ehhez többféle megközelítés van. Az első megközelítés az az, hogy van egy 3D modellünk, és onnantól fogva elkezdjük a nullától, és az OM esetében ez működik, hiszen tudják pontosan, hogy hogyan fog kinézni majd az a jármű. A második megközelítés az a kutatásfejlesztésben nagyon jól működik, hogy fogunk egy kamerát, beszkenneljük és létrehozzuk a motornak a 3D modelljét, és onnantól fogva le tudjuk gyártani hozzá a kipufogót, illetve a harmadik megközelítés az az, hogy kapunk egy motort, és akkor úgy kezdjük el a fejlesztést nulláról. Maybe just one additional explanation to your question. Or let's say, if you can buy tube of diameter 40 diameters, and next one is 42. If all our simulations and tests show us that we need 41.7, we will make it. There is no compromise to this. Everything what we need, we do in-house. And this is also one of the benefits how we can do the best. Még talán, hogyha egy dolgot hozzátehetnék, hogyha az átmérőket megnézzük, és mondjuk van kétféle átmérő, a 40-es vagy pedig a 42-es, de a mi tesztjeink azt mutatják, hogy a legjobb teljesítményt azt 41,7-es átmérővel lehet elérni, akkor fogjuk magunkat és házon belül lefejlesztjük. Tehát, hogy ez is az előnyünk, hogyha úgy gondoljuk, hogy az a legjobb, illetve látjuk, hogy ez a legjobb, akkor azt szépen meg is csináljuk magunknak. Okay. Any other questions? Van-e még kérdés? If not, I would like to thank you to take your time to come here to listen our presentation and wish you all the best also in the future. Thank you. Köszönjük szépen az időt és a figyelmet, és a legjobbakat kívánjuk a jövőben mindenkinek.